Sziasztok srácok! Én a Pajamban vagyok, és ebben a mai videóban megyünk egy Legendary Blockdash-t. És szerintem induljunk is. Ez a legjobb eddig Blockdash pálya. Azt én a Blockdash lesz nekem, aztán Blockdash Teams, és a végére a sima Blockdash. Ja. És ma megpróbáljuk megnyerni ezt a kört, szóval lássuk, szerencsénk lesz, vagy nem lesz szerencsénk. Valaki ugyanazt hozza, mint én, Szanad Gut. Azt, mint én. Eddig nem látok, hát ja, Edgynek van special emotja, Dinónak van, és körülbelül ennyi. Szerintem. Mert én nem látok. Ja, meg valakinek spatula. Meg hug. Szép. Jaj. Az egyik barátom, azzal a skinne jött egy random ember. HTG offline. Az szép. Azzal a skinnél jött egy random ember, még a barátom Reko skinje. Na kérem szépen, itt pattagunk. Sokat. Ahol valakinek kardja van. Labdája. Ennek a ZXN Milánnak. ZXN Milánnak van. Labdája. Kérem szépen, nem vagyok itt. HTG offline. Na kérem szépen, ha lesz éle, de nem baj. És ott van a továbbítás. Na, találkozunk a pályán. Meg hogyha megcsináljátok az 50 feliratkozót, akkor live lesz, már csak annyi feliratkozónál lehet live-olni, szóval iratkozzatok fel, PLS. Hú, na kérem szépen. Itt is vagyunk már a második körbe. Már ilyen könnyű akadály, már egy ember kiesett, gondolom a dobókocka, hát kard miatt nem tudom. Elnézést. Csak most fáj a csuklóm. A jobb csuklóm. De attól még bírok játszani. Felkardoz. HTG offline. Sima liba. És sokan HTG-k. De PGT-k nem, de NGT-ket se. Akkor mindenki csak Huntert is. Hunter a legjobb, mindenki azt szereti. Huntert. De érted, tesóm? Ott itt látok NGT Noelt. Kis PGT-t. Hát én kitaláltam egy randomot. Jön be Pajambag. Ember kikockázik a lézerbe. Tudjátok, menjünk újat. Itt úgyis van 25 gem. Szóval let's go, menjünk még egyet. Meg majd lehet is olyan videót fogok felrakni, hogy nem érhetek tüskéhez Legendary Blockdashben. Szóval majd lesz olyan tartalom, hogyha feliratkoztok. Szóval csapassátok azt a feliratkozást, oké? Na, új kört indítottam, mert kikockázott egy random ember. Nézd, ja, neki megvan az ugrás, akkor én megyek. BTH Bence, egy kukac P. BTH Bence kukac P. Poing. Hát én tök lazán így picit ugrálok. Na, már 5 ember kiért. Valaki rúgdosódott.
ember kiesett. Az szép. Poing. Meg, ajaj. Ne legyek a hetedik, igen, ír a hetedik. Pici múlt. Én nagyon nem szeretem a repülős skineket. Írjátok meg kommentbe, hogy ti szeretitek, vagy nem szeretitek. Szóval, let's go. Csapassátok, vamos! Really? Akkor csak klatcsolni fogok. Tudjátok mit? Már nincs sok időm, szóval... Ja, be kell jólnom gyorsan ezt. Ezt is. És akkor... Lehet, hogy kispeedrunolom nektek gyorsan mi annak a neve? Super Slide-ot. Olyan gyorsan, hogy azt nem hiszitek el. Szóval találkozunk a pályán. A kettest csináltam véletlenül. Mert akkor 1v1-ezek a bottal. Nézd meg, hogy kispeedrunolom. Mint mondom most, hogy apukám tegnap kirakta a ledemet a falra. Ezt meghaltam. Megelőzött a bot. Oké. Mert akkor indítok új kört. Itt vagyok, csak véletlenül a kettes partit csináltam, nem hogy lehúztam a lélekszámot egyesre, hanem így egyből. Szóval most már csináltam egy normális egyes partit. 3, 2, 1. És indulok is. Szép. Eddig minden szép. Ez is gyönyörű. Ez is gyönyörű. Mi a fi? Miért megyek, tesó? Miért? Ne! Fix az utolsónál rontok, tesó. Akkor nézd meg. Nézd! Egy hiba. Ott volt, beleértem. És ott a cél. Na, köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Mindenkinek szép napot. Viszlát!